Dicsértes Jézus Krisztus! Mindörökké, amen. Adnatok is Jézuskának szállást? Igen. Angyalok, gyertek be! Nyissátok meg ajtótokat, mi keresztények, szeretetből jönnek ide szenvedőnek. Állást kérőkre jártok, bocsássátok hozzátok, mert ma néktek megszületett szent Messiástok. Mert ma néktek megszületett szent Messiástok. Gyere be, te pajtás lassú sétácskáddal! Gomolyába gyere be, de mindjárt! Szerencsés jó estét, szerelmes uraim! Látom, a házatok szépen ki van csinosítva, szép eszős gyöngyökkel ki is van ez rakva. Hát részére nékem turmával cibere. Hát akkor pásztor, pajtás, gyere be lassú sétácskáddal, Gomolyába, gyere be, de mindjárt! Szerencsés jó estét! Lám én is itt vagyok. Birkabőr bundámon a lukak igen nagyok. Azt is az éjjel vágták rajtam a falkakot. De le nem vághatták rólam, mert én igen híres és derék juhászlegény vagyok. Hát részelné nekem turmával kivered? Apó, gyere be lassú sétáskáddal! Gomolyába gyere be, de mindjárt! Szerencsés jó estét, szerelmes uraim! Szakállamra mondom, öreg juhász vagyok. Nyájam után lassan sétálgatok. Hidegbe, melegbe egyaránt mondom. Hely, hely! Jaj, de nehéz ez a paraszt munka. A tenyeremet föltölte egy nagy lapos kapat. Hogy élt még az a kovács, aki kalapálta? Eladnám mi pénzért, ha árusra akarnak. Hát mikor valaki így érzitek juhok? Dorottya, légy csossza, csak ne pirongass! A szüzesség liliom, aki virágzott, megtermi az amennyei szép virágot. A kegyes Jézuska, ki nekünk meghozta, született válságunkra. Született válságunkra. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok. Jó magam is fölfeszik a mögvetett ágyat. Tánész Máté Szibiába. Tánész Máté Szibiába. Tánész Máté Szibiába. Sűrűs is a szocs, ritka rosta rocs. Ide fekszünk szerelmes formos fiaim most. Feküdjetek le, pásztorok, csendesen, megőrizzük nyájatokat szívesen. Nyájatoktól büdös farkas messze jár, bototoknak súlyos vége rájuk szár. Glória! Apó, hallod, Glória? Nem Glória, Gomolya, ki vagy tehén borját, bőgj a zakorba. Kelj fel, apó! Ma karácsony éjszakáján góbát hívnak kaszálni. Nála csak hagy kasszáljanak. Én még már jó nagy fogját rakok belőle. Én még majd jól megtaposom. Keljetek fel, pásztorok, pásztorok, örömet hirdetünk, mert ma néktek született, itt megjövendöltetek,
Gyerünk pásztorok, siessünk nekésünk, Betlehem városába, rongyos istállócskában, jászoljon, ójában, melegíti őt a barmok párája. Ó, Isteni születetnek csodája! Hát te pajtás, mit álmodtál? Hely, fajtás! Én azt álmodtam, hogy a házigazdától egy barék aranyat kaptam. Hát te fajtás, mit álmodtál? Hey, fajtás, én pedig azt álmodtam, hogy ettől a házi gazdától egy üres kulacsot kaptam. És jó nagyokat kortyintottam belőle. Te, apó, mit álmodtál? Ó, szerelmes kormos fiaim, én meg azt álmodtam, hogy a házigazdától egy hosszú szál góbászt kaptam. Háromszor, a derekamon körülcsavartam, a végével meg egy nagyot durrantottam. Egy darabot is kaphatsz a végéből. Pásztortársi, új kimondott, gyertek velem, csodát látjon, egy szép szűz az visszatán, fiacskát szül a színán. Hely, lesz szűzemlőjében hely, az angyalok azt hirdették, mindenkünknek jelentették, rosszan mégis menjünk fel, Betlehemben menjünk el. Haj, feküdjünk el mindarra, áldott légy, ó, Isten Ecske, Betlehemi, Hercegesnek, ez élet után kérünk, még mennyekben vezérünk. Úgy, áldott kis Jézussal. Dicsértessük a Jézus Krisztus! Hoztam a kis Jézuskának egy darab vajacskát, jó lesz ma karácsony éjszakáján megeszegetni. Áztad fajtás, gyere Betlehembe! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Én is hoztam a kis Jézuskának egy göndörszőrű báránykát. Jó lesz ma karácsony éjszakáján régekcsontocskáit megszokogatni. Gyere, apó, Betlehembe! Elmegyek én Zölderdőbe. Gyere, apó, itt a Jézus, a kis Jézus! Micsoda a nagy világosság. A Jézus, a kis Jézus. Vesd rád, apu, a köröztöt! Kapjam be a teret. Vesd rád, apu, a köröztöt! Az atyának, a fiúnak, Szentlélek Istennek nevében amen. Rúdbús, már egy cipru. 10 kulacs bor, mind lesz. Nem úgy, apó. Hát a fiú, hol maradt a pó? Rajtom meg egy tartjon rá. Ó, mely boldog és szerencsés óra, melyben született a kis Jézuska, Betlehemnek városában, rongyos istállóban.
Isten áldja meg. E háznak gazdája, ő Krisztus marad,